Rendszerváltás kellene, az biztos, hogy azért ezt hadd mondjam. Nem a jelenlegi eliteknek kéne cserégetni egymást. Mert ez egy összefüggő hálózat. Teljesen mindegy, ki kerül oda, mert akkor ő menedzseli a többiek ügyét is. Amikor a Csányi Sándornak a Benedek Fülöp a főtanácsadója, akkor nekem nem mondjanak semmit. Amikor Budai Gyula az előző ciklusban a mezőgazdasági bizottság ülésére érkező akkori aktuális szocialista miniszter Gráf Józsefet megölelte, akkor nem értettem, miről van szó. Ma már értem. Tehát, ha nem sikerül ezt a rendszert magát megváltoztatni, mert Antal mondta, hogy tetszettek volna forradalmat csinálni. Ha nem sikerül új alapokra, új erkölcsi alapokra helyezni ezt a rendszert, akkor nem sok esélyünk van. Hát majdnem mindegy, hogy kik jönnek. És megmondom, hogy miért mindegy. Mert a háttérből irányító maffia az egy összefüggő hálózat. Amikor a Csányi, a Leistinger, a Nyerges, a nem tudom én sorolhatom, háttérgazdasági érdekcsoportok diktálják a politikának, hogy mit kell tenni, és attól függ, hogy most éppen a Csányi és a Nyerges, mert hogy akihez őket kötik, azok most éppen hatalomban vannak, majd aztán a Leistinger se kap kevesebbet, nem kap kevesebbet, hát ugyanannyit, hát nézzétek meg, hogy ezek az érdekeltségek mennyit vettek ki közös agrárkasszából. Hát 10 milliárd forintot vett ki ez a három, amit itt elkezdtem sorolni, ez az első három, aki a legtöbbet vitt el. Első Csányi Sándor, hova kötik? Azt mondják, polgári oldal. Második Leistinger Tamás, hova kötik? A szocikhoz. Harmadik Nyerges Zsolt, a polgári oldal. És sorolhatom, váltogatva ott jönnek sorba. Az menedzseli a dolgot, akinek az emberei éppen bekerültek a hatalomba.